Szondi György Szakközépiskola és Szakiskola Nógrád megye egyik legnagyobb szakképző intézménye és az egyik legnagyobb múlttal rendelkező iskola. 2006-ban volt 125 éve annak, hogy az első évfolyam beiratkozott a Szondiba. 2008. szeptemberétől Kopcsányi Ottó informatika szakos tanár vette át az iskola vezetését, munkáját Tanka Ágnes és Majoros Ferenc igazgatóhelyettesek segítik. A megújult vezetőségű iskola célja, hogy az európai igényeknek megfelelő szakembereket képezzen, ezért a 2010-11-es tanévtől alapjaiban változik meg a szakképzés, és a munkaerőpiachoz igazodik a szakmai kínálat. A minőségi szakképzésre nagyon nagy szükség van ma Magyarországon. A sajtóban, a televízióban folyton a diplomás fiatalok elhelyezkedési problémáiról hallunk, miközben a megbízható, jó szakemberekből hiány van. Iskolánk valóban jövőt, perspektívát kínál diákjainknak, a korszerű, az életben hasznosítható szaktudást, uniós nyelvismeretet kínálunk, hiszen így mind a hazai, mind az európai munkaerőpiac nyitva áll előttük. A szakközépiskolában érettségiző fiataljaink előtt két lehetőség van. Vagy a technikusi képzésben szerezhetnek értékes szakmát, vagy egyetemre, főiskolára jelentkezhetnek. Volt diákjaink sokszor jelzik vissza tanáraiknak, hogy melyik felsőoktatási intézményben tanulnak tovább. Iskolánkat nem csak azoknak ajánlom, akik elhivatottak valamelyik szakma iránt, hanem azoknak is, akik még nem választottak pályát, hiszen nálunk gazdag, többszintű, átjárható képzéssel találkozhatnak. A Szondiban kétféle képzési formából választhatnak a diákok. Az egyik a szakma megszerzésére irányuló képzés, a másik pedig a szakközépiskola, ahol diákjaink 4 év alatt felkészülhetnek az érettségi vizsgára. A bizonyítvány megszerzése után érettségihez kötött szakmát szerezhetnek, vagy tovább tanulhatnak főiskolán, egyetemen. Kiemelt szakközépiskolai képzésünk az informatikai szakmacsoportos képzés. A városban egyedül a Szondiban indul ilyen irányú oktatás, köszönhetően annak, hogy itt indul több számítástechnikára épülő technikusi képzés is. A jelenlegi tanévben indult először a környezetvédelem vízgazdálkodás szakmacsoportos képzésünk. Olyan tanulók jelentkezését várjuk, akik a jó tanulmányi eredményeik mellett sportolni is szeretnek, mert nekik a mindennapos testnevelés keretében délutánonként is lesznek sportfoglalkozások, edzések, illetve a nyáron egyhetes sporttábor a Balatonnál. Ezeken kívül szeptembertől is részt vehetnek tanulóink gépészeti, könnyűipari, valamint faipari képzésben. Azért szeretek a Szondiba járni, mert a tanműhelyeink a legkorszerűbb gépekkel és eszközökkel vannak felszerelve. Vannak olyan képzéseink, amikre érettségi után jelentkezhetnek tanulóink. Ide nem csak a Szondiban végzetteket, hanem más iskolák érettségizett diákjait is várjuk. 8 érettségihez kötött szakmára lehet jelentkezni. Közülük újonnan indul a divat és stílus tervező szak, amely a többi 2 éves képzéstől eltérően 3 éves szak. Ebben a tanévben először indult a környezetvédelmi technikus képzés, ahol a gyakorlati tudnivalókat gyárlátogatások keretében sajátítják el a tanulók. Ezeken kívül jelentkezhetnek még az érettségizett tanulók autószerelő, kozmetikus, CAD/CAM informatikus, gépgyártás technológiai technikus, ruhaipari technikus, illetve fa- és bútoripari technikus képzésekre. Azért szeretek a Szondiba járni, mert itt felkészítenek az országos szakmai versenyekre. A szakközépiskolai képzésünk mellett, akik az általános iskola elvégzése után szakmát szeretnének szerezni a Szondiban, a 2010-11-es tanévtől kezdődően 2 féle lehetőség közül választhatnak. Az egyik lehetőségként a 8. osztály elvégzése után a diákok azonnal elkezdhetik a 3 éves képzést a női szabó, a bútorasztalos és az állványozó szakmákban. A tavalyi évben női szabó és bútorasztalos szakmákban egy-egy tanulónk országos szakmai verseny döntőjébe jutott, ahol előkelő helyezéseket értek el.
Azért szeretek a Szondiba járni, mert itt beléptető rendszer van, és nem tudunk lógni. A másik lehetőségként a hozzánk jelentkezők 9.-10. osztályos szakiskolai képzésben vehetnek részt, melynek elvégzése után többféle szakmát sajátíthatnak el iskolánkban. A szakiskolai képzéseket egyéb szolgáltatások, gépészet, építészet, könnyűipar és faipar szakmacsoportokban indítunk. A sajátos nevelési igényű tanulók részére építészet és könnyűipar szakmacsoportokban 15-15 fős osztályok indítását tervezzük. Azért szeretek a Szondiba járni, mert itt szakmailag felkészült tanárok és oktatók tanítanak minket. A Szondiban vannak 8. és 10. osztály elvégzéséhez kötött szakmai képzések. 8 osztályt kell elvégezniük és 16. évet betölteniük azoknak, akik gépi forgácsoló, heggesztő, szerkezetlakatos, karosszérialakatos, épületasztalos, gázfogyasztóberendezés és csőhálózatszerelő, központi fűtés és csőhálózatszerelő, vízvezeték és vízkészülékszerelő, illetve kőműves szakmákra jelentkeznek. A 10. osztályról kell bizonyítvánnyal rendelkezniük azoknak, akik villanyszerelő, festő, mázoló és tapétázó, fodrász szakmákra jelentkeznek. Azért szeretek a Szondiba járni, mert itt a saját szakmámban rendszeresen élesben gyakorolhatok külsős munkák révén. A gyakorlati oktatásban saját, modern felszereltségű tanműhelyek várják tanulóinkat. 2009. szeptemberében megkezdődött az építőipari tanműhelyek felújítása, korszerűsítése 200 millió forintos pályázati pénzből. A kőműves és a festő tanműhelyek 2010. júniusában kerülnek átadásra, így tanulóink szeptembertől már korszerű tanműhelyekben gyakorolhatják leendő szakmájukat. Azért szeretek a Szondiba járni, mert itt naprakész információkhoz juthatok. Számítógép parkunk egyre bővül. Jelenleg 120 számítógép és laptop áll a diákok rendelkezésére. 2008. szeptemberében iskolánk egy CDL vizsgaközpont lett, így a diákok helyben szerezhetnek informatikai vizsgát. Könyvtárunkban a legújabb szakmai és közismereti kiadványok, hang- és filmanyagok, folyóiratok is megtalálhatóak. Azért szeretek a Szondiba járni, mert itt 8 szakmában a munkámért ösztöndíjat kapok. Egy 2009. decemberi kormányrendelet értelmében számos iskolánkban oktatott hiányszakmában 2010. februárjától diákjaink ösztöndíjat kapnak, melynek mértéke elérheti a havi 30 000 forintot is. A Szondi azonban nem csak a tanulásról szól. Iskolánk híres sporteseményeiről, diák életéről. Diák önkormányzatunk a tantestülettel együttműködve képviseli a diákok érdekeit. Iskolaújságunkban, az Aszondiban az aktuális eseményekről adunk tájékoztatást, és diákok írnak diákokat érintő problémákról. Rendszeresen tartunk sportversenyeket és kulturális előadásokat, például beszédművelés, társadalmi ismeretek témájában. Azért szeretek a Szondiba járni, mert jó itt lenni. Azoknak ajánljuk a Szondit, akik egy jó szakma megszerzésével szeretnének biztos jövőt, megélhetést teremteni maguknak. És azoknak is, akik egy vidám, fiatalos, barátságos, jó felszereltségű, a munkaerőpiaci igényekhez alkalmazkodó iskolában szeretnének felkészülni a továbbtanulásra.